Az is elindult. Jóban nem az, nem lehetett volna. Eljátszottak? Egyébként ez a lánc mégis az égő autó alálltak. ZISZ ágyút, azt hiszem ZISZ 036. Azt készítik elő, letámasztják az ágyút, pillanatokon rögzítik, irányba, ha rossz az irány, jó, köszönöm, egy picit visszahúzták. Még nem, de már majdnem bevesáltam, tudod, ez a tudtam, csak nem sejtettem, hogy erre fog lőni. Azért azt tessék megnézni, hogy ez egy néhány fölveszünk, a 30-30 felszállni utána. Talán tegnapi napon emlegettük azt, hogy hamar igen, csak alig a félrácsoltak, de úgy aztán és megszólalt az ISZ. A helikopter is mondja.
rossz volt a cél. A cél ellőttek valahova, a kettes autópálya környékén kilőttünk valamit, és mondja rádióval. Még mindig fölé, srácok, még mindig fölé. Kicsit lejjebb lesz. A Maxim géppuska. Mi egy szó, nem? A többi Maxim géppuska. És tényleg jó volt. Találok, kérem szépen a épületbe. Igaz ember! Gyerekek, ember! Fekszik a Joli. Hát ezt remélem nem szól bele. Most melyszerek, figyeld, hogy fognak beszélni. Motoron az van a gépágyú, nem akar elindulni.